Épp 100 éve az Est-újság mozgófilmes melléklettel kezdte gyarapítani profilját. 1918 őszétől a következő év tavaszáig minden héten a lapban megjelenő cikkekhez készítettek mozgóképes híranyagot. Ezt a sorozatot váltotta fel 19 tavaszán a Vörös Riport film, amely már a Tanácsköztársaság híradója volt, és amely annak bukásáig tartott. A híradók kameranegatívját és kópiáit a Tanácsköztársaság leverése után a rendőrség elkobozta és bűnjelként őrizte. Így maradt fenn hiánytalanul csaknem egy évnyi filmkrónika, amelyet most a Magyar Nemzeti Filmarchívum digitalizál, hogy legérdekesebb riportjai alapján hétről hétre megmutathassa, hogyan éltek a magyarok 100 évvel ezelőtt. ...1919. február 16-án vasárnap délelőtt 11-kor érkeztek haza a Bernben megtartott Nemzetközi Szocialista Kongresszus magyarországi küldöttei, akik a svájci fővárosban nagy hatású beszédekben tiltakoztak Magyarország feldarabolása ellen. A nyugati pályaudvar előtti téren hatalmas tömeg gyűlt össze. Hozzájuk csatlakozott a Tőzsdepalotában megtartott Károlyi párti nagygyűlés közönsége is a vezető politikusokkal együtt. A párt nevében Garbai Sándor üdvözölte a szociáldemokrata pártvezetőket egy teherautóról. A küldöttek közül elsőként Buchinger Manó köszönte meg a kedves fogadtatást. Beszédében kiemelte, hogy csak olyan békét tud elképzelni, mely nem hordja magában egy újabb háború csíráját. A másik pártvezér is szólt néhány szót a körülöttük tolongó emberekhez, akik lelkesen ünnepelték őket, amiért kiálltak Magyarország sérthetetlensége mellett. Ugyanezen a napon, február 16-án az Est-újság kiküldött tudósítója, Szép Ernő író csatlakozott Pogány Józsefhez, a katonatanácsok kormánybiztosához, aki látogatást tett a magyar-cseh demarkációs vonalnál állomásozó egyes honvédeknél. Útjuk első állomása Rétság volt, ahol a községházánál Pogány egy székre állva intézett beszédet a tiszteletükre felsorakozott honvédszázadokhoz és a község lakosaihoz. Ezután Mór Pál főhadnagy állt a székre, aki szintén Pogány Józseffel érkezett Budapestről a katonatanács megbízásából, s az otthon maradt katonatársak üdvözletét hozta a határt védő honvédeknek. Beszédeiket hatalmas éjjenzés és az egyes honvédek törzsszázadának díszes elvonulása zárta. Rétság után Szügyön állt meg a társaság, azután pedig a határt jelentő Ipoly folyó volt látogatásuk végső állomása. Az ideiglenes csehszlovák és magyar határt Pison francia külügyminiszter 1918. december 21-i jegyzéke jelölte ki a csehszlovák területi követelések figyelembevételével.
A Szügy községben állomásozó tüzérség parancsnoka a Hanzéli kastély udvarán tett jelentést a kormánybiztosnak. Pogány József ezután a tüzérek bizalmi férfiait hallgatta meg, akik a tüzérség legfőbb, elsősorban az öltözetükkel kapcsolatos kívánalmait tolmácsolták neki. Február 11-én késő este a Budapesten tartózkodó francia gyarmati lovasság főállomáshelye, az Albrecht laktanya élelmezési raktára előtt lövöldözés történt. Két szpáhi, Ali ben Ahmed és Abdallah ben Kedive halálos lövést kapott. A járőröző népőrség állítása szerint a két ittas katona támadólag lépett fel ellenük, ezért kellett használniuk fegyvereiket. A lelőtt szpáhik temetésére február 15-én délelőtt 11 órakor került sor az új köztemetőben. Koporsóikat a francia gyarmati lovaskatonák gyászmenete kísérte. A rendőrség részéről Bernard Vilmos rendőrkapitány, francia részről pedig Ameil százados vett részt a temetésen. A szertartást Mohamedán rítus szerint Mohamedán lelkész végezte. A 100 évvel ezelőtti Budapesten a személyfuvarozást többnyire még lófogatú bérkocsikkal végezték. A fogatokat hajtó úgynevezett bérkocsis segédeknek igen rossz hírük volt az utazóközönség körében, ugyanis egy régóta fennálló szokás szerint akkor is le kellett adniuk napi 60-70 koronát a kocsi tulajdonosának, ha egyetlen fuvarjuk se volt. A kiszolgáltatott kocsisok a többletet természetesen az utazóközönségtől szedték be, sokszor zsarolás árán. Ezt az áldatlan állapotot kívánta megszüntetni az az 1918. decemberi megállapodás, amely rögzítette, hogy a bérkocsis segédnek a taxaméter szerinti bruttó bevétel 75%-át kell leadni a gazdájának, 25%-ot megtarthat magának. A bérkocsi tulajdonosok azonban keveselték a bevételt, és nem tartották be a megállapodást. Először 3-szoros, majd 5-szörös viteldíjemelést követeltek, amit végül egy rövid sztrájkot követően 1919. február 11-én meg is kaptak. Ez persze az utazóközönség érdeklődésének erőteljes csökkenését eredményezte.